és nagyon-nagyon büszke vagyok rá, 13,5 éves lehettem, amikor 43 kilósan, 44 kiló között mozogtam, és löktem 87 kilót, és szakítottam 50 kilót, és ez egy magyar bajnoki szint volt, de aztán láttam és ismertem nagyon sok felnőtt súlyemelőt, akiknek hát fizikailag nagyon-nagyon erősek, és tényleg borzalmasan erősek, meg nagy súlyokat mozgattak, viszont esztetikailag nem néztek ki valami jól, tehát ilyen picik voltak, tömörek és nagyon erősek, és hát megmondom őszintén, hogy ez számomra elég hiú vagyok, nem szerettem volna így kinézni, aztán így elkezdtem boxolni, mivel a boxolók azok sokkal jobban néznek ki. Az az igazság, hogy én boxoltam 300 amatőr meccset és 42 profi meccsen van. Az a helyzet, hogy az ökölvívásnak vége a profi boxnak az életemben. Teljes mértékben szeretném, vagyis hát abba is akarom hagyni, nem nagyon megy, mindig így próbálok visszarándulni, de most már úgy néz ki, hogy megszületett a második kisbabám, így vége a boxnak. Természetesen megmaradok mellette, lejárogatok edzeni, de semmi több. És hát a másik nagy dolog, amiben belevágtam a fejszémet, az, hogy ami szorosan összefügg az ökölvívásnak az abbahagyásával. Ugye az embernek, hogyha abbahagyja azt, amit azért nagyon kevesen, tehát a világon nagyon kevesen voltak előttem, akik ezt jobban csinálták már az én súlyomban abban az időben, akkor kell valami helyette, ami meg eléggé nehéz, és eléggé elfoglalja az embert, úgyhogy egy óriási dologra készültem, és hát készülök már egy éve, hogy szeptemberben bejussak az orvosi egyetemre, és fogorvos szeretnék lenni. És ez most nem vicc. És ez most nem vicc, úgyhogy nagyon sokat tanultam egy évig, most folynak éppen a felvételi vizsgák, úgyhogy most ezek a tervek, és nagyon szeretném, hogyha ezek teljesülnének is. Köszönöm szépen! Igen, nem érdekes! A beszélgetés után egy kis közös fotózásra is sor kerülhetett. A nap vége felé a nem várt esőfelhők is megérkeztek, de amilyen hamar itt termettek, olyan hamar el is vonultak. Nem szerették volna elrontani ezt a kellemes családi napot. Úgy érzem, hogy ismét nagyon jól sikerült a családi napunk, kegyes volt hozzánk az időjárás. Köszönöm a segítséget a szervezőknek, a kollégáinknak, a vendégeinknek, és nagyon köszönöm a tagjainknak, hogy eljöttek és gazdagították élményekkel a rendezvényünket. Nagyon sok gyerek volt, aminek különösen nagyon örülünk, remélem, hogy jól érezte magát mindenki. Köszönjük szépen!